Nettanár, maradj kíváncsi, és fedezd fel a világ csodáit! Miért tágul az univerzum? A világegyetem mozgásban van. Miért akarjuk megérteni a világegyetemet? Üdvözöllek a Nettanár csatornán, a mai napon arról fogunk beszélni, miért akarja az emberiség újra és újra megfejteni a világegyetem titkait. Mi hajt minket arra, hogy felnézzünk az égre, kérdéseket tegyünk fel a csillagokról, az időről és önmagunkról. Kérlek, maradj velem, és utána beszélgessünk róla a komment szekcióban. Miért kutatjuk még mindig a kozmoszt, ha már úgyis annyi mindent tudunk róla? Ez a kérdés elsőre talán költőinek tűnhet, de valójában az emberi gondolkodás egyik legmélyebb ösztöne húzódik mögötte. Képzeld el azt a pillanatot, amikor egy kisgyerek először néz fel az égre egy nyári estén. A szemében ott a csoda, a kérdés. Az mi? Ez a kérdés, ha minden jól megy, sosem múlik el. Stephen Hawking szerint az emberiség ősidők óta nem tudott megelégedni azzal, hogy eseményeket pusztán véletlennek vagy megmagyarázhatatlannak tekintsen. Valahogy mindig is szerettük összekötni a pontokat. Már az ősember is történeteket faragott a csillagokból. Ma ezt tudománynak nevezzük. De valójában a motiváció ugyanaz, megtalálni az összefüggést a dolgok között. És itt jön be a képbe az úgynevezett egységes elmélet álma. Vagy ahogy sok fizikus emlegeti, a minden elmélete. Ez az elképzelés azt célozza, hogy az univerzum minden jelenségét, az almák lehullásától a galaxisok tágulásáig ugyanaz az alapvető szabályrendszer írja le. Merészni, de valójában rendkívül logikus, mert ha valóban létezik egy egységes szabályrendszer, akkor nem csak megérthetjük a múltat, hanem akár előre is láthatjuk a jövőt, mármint elméletben. Mert persze közben ott van a káosz, a kvantummechanika kiszámíthatatlansága, meg az a fránya szabad akarat kérdése. A tudomány, legalábbis a modern fizika azonban nem jósol, hanem modellez. Egy tudományos elmélet sosem igaz a szó abszolút értelmében. Mindig csak egy jobb próbálkozás az előzőhöz képest. Newton tökéletes volt a bolygók mozgására, míg fel nem tűnt, hogy a Merkur mégiscsak picit másképp kering. Aztán jött Einstein, és megmondta, hogy a gravitáció valójában nem egy erő, hanem a téridő görbülete. Aha, oké, de akkor a téridő meg mi? Ez a gondolat, hogy minden tudományos elmélet csak ideiglenes, nem gyengeség. Inkább épp ez a tudomány ereje. Ahogy Karl Popper is mondta, egy jó elmélet nem az, amit nem lehet megcáfolni, hanem az, amit lehet. És eddig még nem sikerült. Ezért fontos, hogy mindig maradjon helye a kételynek és a kíváncsiságnak. Sokan kérdezik, mi értelme kutatni olyan dolgokat, mint a fekete lyukak, a kvantumgravitáció, vagy hogy mi történt a nagy boom előtt. Elvégre ezek nem hatnak a mindennapi életünkre. Nem olcsóbb tőle a kenyér. De gondolj bele, a mikrohullámú sütő se létezne, ha nem értettük volna meg az elektromágnesességet. A GPS sem működne, ha nem számolnánk bele az Einstein-féle időtorzulást. A tudomány gyakran sok évvel előzi meg a technológiát. Az igazi hajtóerő azonban mégsem ez, hanem az emberi elme örök kíváncsisága. A csillagászat történetében mindig is az volt a legizgalmasabb, amikor valaki feltette azt a bizonyos mi van, ha kérdést. Mi van, ha nem a Föld körül kering minden? Mi van, ha az idő nem abszolút? Mi van, ha a világegyetemnek nincs kezdete, és nincs is vége? És itt jön képbe Hawking zsenialitása. Ő nem csak a hogyan kérdésekre akart választ adni, hanem a miértekre is. Miért ilyen a világegyetem? Miért létezik egyáltalán? Ezek már nem csak fizikai, hanem filozófiai kérdések is. De a tudomány egyre közelebb merészkedik hozzájuk. És tudod, mi a legszebb az egészben? Hogy ez a kaland nem csak a tudósoké, ez mindenkié. A kisgyereké, aki a csillagokat nézi, az időseké, akik még mindig kérdeznek, a tanároké, a diákoké.
és a te fejedben is ott él a kozmikus kérdés. Miért vagyunk itt? A világegyetem megismerése nem arról szól, hogy eljussunk valami végső válaszhoz, hanem arról, hogy útközben egyre több kérdést fedezzünk fel. Mert ha valamiért érdemes gondolkodni, akkor az, ami túlmutat rajtunk, és mégis belőlünk születik. Ezért akarjuk megérteni a világegyetemet, és talán épp ezért tudjuk megérteni. Miért gondolták régen, hogy teknősök tartják a világot? Képzelj el egy nyilvános előadást a csillagászatról, ahol a tudós épp a naprendszer működését magyarázza, amikor egy idős hölgy feláll és közli. Ez mind ostobaság, fiatalember. A világ egy lapos tányér, amit egy óriási teknős tart a hátán. És amikor megkérdezik tőle, hogy a teknős alatt mi van, csak ennyit mond. Még több teknős. Teknősök, ameddig a szemmel lát. Elsőre nevetségesnek tűnhet, de álljunk csak meg egy pillanatra. Valójában a legtöbb korabeli világmagyarázat épp így működött. Nem tudományos megfigyelésekre, hanem mítoszokra és érzéki tapasztalatokra épült. És valljuk be, a naplemente tényleg úgy néz ki, mintha a nap lebukna a világ peremén. Egy lapos világkép teljesen logikusnak tűnt, amíg nem néztünk rá tudományosan. Már az ókori görögök közül is voltak, akik kételkedtek ebben a lapos föld dologban. Arisztotelész például észrevette, hogy a holdfogyatkozáskor a föld árnyéka mindig kör alakú. Ez csak akkor lehetséges, ha a föld gömbölyű. De nem csak ez. Ha Egyiptomból nézted az eget, más csillagokat láttál, mint mondjuk Görögországból. A különbségek pontosak voltak és kiszámíthatók. Innen tudta Arisztotelész, hogy a föld nem lapos. Míg a kerületét is megpróbálta kiszámítani, nagyjából kétszer akkora értéket kapott, mint a valódi, de 700 évvel később Eratosthenész már egész jól közelített. A probléma mégsem a föld alakjával volt a legnagyobb, hanem azzal, hogy mi körül forog a világ. Arisztotelész és később Ptolemaios szerint a föld mozdulatlanul állt a középpontban, és minden más körülötte keringett. A nap, a hold, a csillagok. Az égbolt kristálygömbjei különböző sebességgel forogtak, és mindennek megvolt a maga tökéletes, kör alakú pályája. Ez tetszett a filozófusoknak, ez volt a mennyei rend. És hogy miért volt ez annyira népszerű, egyszerű, illeszkedett a vallásos világképhez. A föld a középpontban, az emberrel együtt. Körülöttünk keringenek a csodák, és valahol kint a legkülső szférán túl van a mennyország. Sőt, mivel a Biblia sem cáfolta ezt konkrétan, a keresztény egyház is örömmel átvette ezt a rendszert. Csak hogy volt egy kis bökkenő. A bolygók mozgása zűrös volt. Néha hátrafelé látszottak mozogni az égen. Hoppá, erre jöttek a epiciklisok, azaz a kisebb körpályák a nagy körpályákon belül, hogy valahogy megmagyarázzák a kavargást. A végeredmény egyre bonyolultabb rendszer, amely egyre kevésbé hasonlított bármilyen mennyei harmóniára. Aztán jött egy lengyel pap, Kopernikusz, aki azt mondta, mi lenne, ha nem a föld lenne a középpontban? Mi lenne, ha inkább a nap körül keringének a bolygók, köztük a föld is? Ez az ötlet olyan eretneknek számított, hogy Kopernikusz sokáig névtelenül terjesztette. Egyszerűbb volt, de ellentmondott mindannak, amit addig természetesnek gondoltak. Később jött Galilei és Kepler, akik már nem csak gondolkodtak, hanem mértek is. Galilei távcsövet ragadott, és felfedezte, a Jupiter körül holdak keringenek. Ez óriási dolog volt, mert bebizonyította, hogy nem minden kering a Föld körül. Sőt, Galilei a Vénuszt is figyelte, és rájött, hogy fázisai vannak, mint a holdnak, ami csak akkor lehetséges, ha a nap körül kering. Közben Kepler bevezette az elliptikus pályák fogalmát. Ronda volt, nem tökéletes kör, de működött. Ráadásul pontos volt, nem csak szép, és ezzel elindult a modern tudományos világkép kialakulása.
A föld középpontú világ tehát nem azért bukott meg, mert butaság volt, hanem mert nem volt elég pontos. A tudomány nem leváltotta, hanem felülmúlta. Ma már tudjuk, hogy nem teknősök tartják a világot, és nem is a nap körül kering minden. A nap egy átlagos csillag egy spirálgalaxis egyik karjában. A galaxis egy halmaz része, ami egy még nagyobb szerkezetben van, és így tovább. Szóval miért gondolták régen, hogy teknősök tartják a világot? Mert abból indultak ki, amit láttak, és abból, amit érezni akartak. Mi már mást látunk, és mást tudunk, de ha nem kérdőjelezzük meg a világképünket újra és újra, akkor mi sem vagyunk többek annál a bizonyos idős hölgynél a teknősökkel. És talán ez a tudomány egyik legfontosabb leckéje. Hogyan dőlt meg a Föld központú világnézet? Képzeld el, hogy a világot egy tökéletes gépezetnek tartod. A bolygók körpályán mozognak, minden csillag egy üveggömbre van szegezve, és a Föld persze a középpontban trónol. Aztán egyszer csak valaki belenéz egy távcsőbe, és azt mondja, hoppá, ez nem így van. Ez a valaki Galilei volt. De a történet nem vele kezdődött. A világképek átrendezése sokkal hosszabb menet volt, és tele volt küzdelemmel, kétellyel, sőt, néha eretnekségi perek formájában életveszéllyel is. Kezdjük Kopernikusszal. Ő volt az, aki az 1514-es év környékén előállt azzal, hogy talán mégsem a Föld van középen. Talán a nap. A Föld pedig csak egy a bolygók közül. Forradalmi ötlet volt. De nem azért, mert bonyolultabb volt, hanem mert egyszerűbb. Sokkal kevesebb toldozás-foldozás kellett ahhoz, hogy a bolygók mozgását elmagyarázza. Mégis 100 évig alig vette bárki komolyan. Miért? Mert nem volt bizonyíték. A Föld mozgása nem látszott. Az emberek nem érezték, hogy forogna a talaj, és hát valljuk be, senki nem szeretné, ha a világról alkotott képe egy csapásra darabokra hullana. Aztán jött Kepler, aki Kopernikusz rendszerét tovább finomította. Ő jött rá, hogy a bolygók nem körpályán, hanem ellipszis pályán mozognak. Ez fontos volt, mert így már a valóságos pályák pontosan illeszkedtek a számításokhoz. De Kepler még mindig csak matematikai modellekkel dolgozott. A nagy áttöréshez kellett egy optikai forradalom is. Ez hozta a Galileit. Ő volt az, aki ténylegesen belenézett az égbe. Szó szerint. A frissen feltalált távcsövet azonnal az ég felé fordította, és amit látott, az mindent megváltoztatott. A Jupiter körül holdak keringtek, a Vénusznak fázisai voltak, a napnak foltjai, hibái voltak. Ezek a megfigyelések nem csak cáfolták a régi világképet, de ki is gúnyolták. A mennyek már nem voltak tökéletesek. De miért olyan fontos az, hogy a Jupiternek vannak holdjai? Mert bebizonyította, hogy nem minden keringhet a Föld körül. Ha van egy égi test, a Jupiter, ami körül holdak keringenek, akkor a Föld nem lehet az egyetlen gravitációs központ. Ez hatalmas pofon volt az arisztotelészi rendszernek, és főleg az egyháznak, amely addig ezt a világképet Istentől ihleteknek tartotta. Galilei bizonyítékai azonban nem győzték meg mindenkinek a józan eszét. Az egyház például inkább Galileit vitte bíróság elé, mint sem a világképet vizsgálta volna felül. De az új gondolat már úton volt, és nem lehetett visszatartani, mint egy fénysugár a sötét szobában. És ekkor lépett a színre Newton. Ő már nem csak megfigyelte, hanem le is írta, hogyan működik a világ. Ő mondta ki azt a bizonyos törvényt, minden test vonzza a másikat. A tömegek és a távolság alapján. Ez volt a gravitációs törvény, ami nem csak a Földön működött, hanem az egész világegyetemben. Newton ezzel nem csak a bolygók mozgását magyarázta meg, hanem új alapra helyezte az egész fizikát, és ami még fontosabb, összekötötte az eget és a Földet. Ugyanaz a törvény vonatkozott az almára és a holdra is, és ez elképesztően radikális volt. A tudományos forradalom tehát nem egyetlen pillanat volt, hanem egy sor bátor újragondolás.
Minden lépésnél volt valaki, aki azt mondta, várjunk csak, biztos, hogy így van? És mert nem elégedtek meg a régi válaszokkal, végül megváltoztatták a világot. A földközpontúság nem azért bukott el, mert valaki hangosabban kiabált, hanem mert a bizonyítékok és a megfigyeléset előbb vagy utóbb mindig győznek. A nap nem kering körülöttünk, a világ nem miattunk van, és minél inkább megértjük ezt, annál közelebb kerülünk ahhoz, hogy valóban értékelni tudjuk a helyünket benne. Ez tehát nem a világ kicsinyítésének története, hanem a gondolkodás felszabadításáé. Mert amikor végre elengedtük a vágyat, hogy a középpontban legyünk, akkor kezdtük el igazán felfedezni az univerzumot. Mitől mozdul meg egy alma, és mi köze ennek a világegyetemhez? Képzelj el egy csendes kertet egy őszi délutánon. Egy tudós gondolkodva üldögél egy fa alatt, és ekkor leesik egy alma. Nem a fejére. Legalábbis valószínűleg nem. De az alma esése mégis elindít egy gondolatsort, ami végül megrengeti az egész világképet. Az illetőt úgy hívták Newton. A legenda tehát talán túl szép ahhoz, hogy igaz legyen, de a kérdés, amit Newton feltett, nagyon is valódi. Miért esik le az alma? És ugyanakkor miért kering a hold? A válasza forradalmi volt. Azt mondta, ugyanazért. Ugyanaz az erő, ami az almát a föld felé húzza, tartja pályán a holdat is. Sőt, ez az erő működik mindenhol az univerzumban. És ezt az erőt úgy hívta gravitáció. És hogy mi ebben a nagy szám? Nos, az, hogy Newton ezzel összehozta az eget és a földet. Addig két külön világként kezelték őket. Az égben tökéletesség uralkodott, lent meg a káosz. Newton viszont azt mondta, ugyanazok a szabályok érvényesek mindkét helyen, és ez elképesztően radikális volt. De nézzük meg közelebbről, mit is jelent ez a gravitációs törvény. Newton azt állította, hogy minden test vonzza a másikat, méghozzá egy olyan erővel, ami arányos a tömegükkel, és csökken a távolság négyzetével. Ez azt jelenti, hogy ha valami kétszer olyan nehéz, kétszer akkora erővel vonz, de ha kétszer olyan messze van, csak negyed akkora erőt érez a másik. És itt jön a kulcs. Ez az erő nem csak a földé, nem egy földi sajátosság. Minden test, minden bolygó, minden csillag ugyanúgy vonz. És mivel az erő hat a mozgásra, Newton kidolgozta a mozgás törvényeit is. 3 alapvető szabályt, amelyek a mai napig minden fizikakönyv első fejezeteiben szerepelnek. Például azt mondta, ha semmi sem hat egy testre, akkor az vagy mozdulatlan marad, vagy egyenes vonalban halad tovább. Ez a híres első törvény az inercia rendszer alapja. A második törvény pedig azt mondja ki, ha egy erő hat, akkor gyorsulás jön létre, méghozzá arányosan, és a tömeg itt is számít. Egy kamion nehezebben gyorsul, mint egy bicikli. A harmadik törvény minden hatásra ellenhatás. Ha belerúgsz a falba, a fal is belerúg a lábadba. Hoppá! És most képzeld el, hogy ugyanezek a szabályok irányítják a nap és a föld kapcsolatát. A föld nem kötéllel van oda rögzítve a naphoz, hanem a gravitáció tartja pályán, pontosan úgy, ahogy az alma zuhan le a földre. Csak épp a föld olyan gyorsan mozog oldalirányban, hogy soha nem zuhan bele, hanem folyton mellé esik, így lesz belőle körpálya. Pontosabban ellipszis pálya, ahogy Kepler mondta. Ez a kép azért is csodálatos, mert egyesíti a mindennapit a kozmikussal. Egy alma és egy bolygó, ugyanabban a rendszerben. Ez az, amit úgy hívunk univerzális törvény. És Newton volt az első, aki igazán univerzális módon gondolkodott. De persze nem minden volt tökéletes. Newton rendszere például nem tudott mindent pontosan leírni. A Merkur pályája egy picit elmászott, amit a klasszikus számítások nem tudtak megmagyarázni. De ez csak később derült ki, és egy másik zsenire, bizonyos Einsteinre várt, hogy megoldja.
Mégis Newton munkája évszázadokon át tartotta össze a modern fizikát. Nem csak a csillagászatban, de a mérnöki munkában, a földi mechanikában, a technológiai fejlődés minden szintjén. Az alma leesett, és vele együtt leesett a tantusz. A természet nem káosz, hanem rend. Számítható, modellezhető, megérthető. És ez a felismerés, hogy az univerzum nem önkényes, hanem törvényszerű, tette lehetővé, hogy a tudomány igazán elinduljon az űr felé, hogy kiszámoljuk az űrszondák pályáját, megértsük a galaxisok mozgását, és végül feltegyük a kérdést, mi van ezen is túl. Mert ha már tudjuk, mitől esik az alma, talán azt is megtudhatjuk, mitől létezik az egész világegyetem. Létezik-e kezdet, és ha igen, mi volt előtte? Képzeld el, hogy egy könyvtárban vagy, és elkezdesz visszalapozni a történelemkönyv lapjain. Egyre régebbi korokba érsz. Középkor, ókor, kőkorszak. De mi történik, ha tovább lapoznál? Előbb-utóbb eljutsz egy laphoz, ahol nincs semmi. A kérdés az, van-e ilyen lap egyáltalán? Vagy a világegyetem könyve végtelen visszafelé? Sokáig úgy tűnt, hogy a válasz igen. A világ mindig is volt. Arisztotelész például kifejezetten elutasította a kezdőrugást. Ő úgy vélte, a világ örökkévaló, mert a változás mögött mindig van valami, ami már létezett. Ha minden eseménynek van oka, akkor az egész ok-okozati láncolat nem indulhat semmiből, ugye? Ezzel szemben ott volt a vallásos világkép, kezdetben teremti Isten az eget és a földet. Ez a mondat nem csak spirituális jelentésű, hanem kozmológiai állítás is, a világnak volt kezdete. Pont, nincs tovább. De mi történt előtte? Szent Ágoston azt mondta, semmi, mert idő sem létezett. Ez egy hihetetlenül mély gondolat, még ma is. A 20. század elején azonban valami megváltozott. Edwin Hubble, a nagy amerikai csillagász felfedezte, hogy a távoli galaxisok fényében egyfajta vörös eltolódás tapasztalható. Magyarul a fényük olyan, mintha távolodnának tőlünk, mégpedig minden irányból. Ez olyan, mintha a világ minden sarkából induló vonatok tőlünk mennének el. Ez csak egy dolgot jelenthet. A világegyetem tágul, és ha tágul, akkor régen kisebb volt, sokkal kisebb. Ha ezt a gondolatot visszafelé pörgetjük, akkor eljutunk egy elképzelhetetlenül sűrű és forró ponthoz, a kezdethez. Ez az, amit ma nagy boomnak hívunk. De fontos, ez nem egy robbanás volt a tér belsejében, hanem maga a téridő kezdete. És itt újra előkerül a kérdés, mi volt előtte? A válasz meglepő módon semmi. Nem azért, mert nincs adatunk, hanem mert a korábban szó nem értelmezhető. Ha az idő is a nagy boommal kezdődött, akkor nincs előtte. Ez nem költői fogás. Ez a modern fizika egyik legmélyebb felismerése. De ez nem minden, mert ha az univerzumnak volt kezdete, akkor mi indította be? Itt kétféle gondolkodásmód ütközik. Az egyik szerint a kezdet szükségszerű, a fizikai törvények következménye. A másik szerint valami külső ok kellett hozzá, akár egy isteni teremtő. A tudomány nem tud, és nem is akar nyilatkozni a miértről, de nagyon is vizsgálja a hogyant. Például ott van Hawking híres nincsperem elmélete. Ez szerint a világegyetem zárt, mint egy gönd, de időben is le van kerekítve. Nincs éles kezdete, nincs szingularitás, csak egy lekerekített kvantumkezdet. Mintha az idő, az igazi fizikai idő fokozatosan születne meg. Ez persze nehezen képzelhető el, de ne feledd, a valóság nem azért igaz, mert könnyű elképzelni. És itt jön be a kvantummechanika. A nagyon kicsi világ törvényei ugyanis másképp működnek. A bizonytalanság, az energiafluktuációk, a vákuumból születő részecskék világa új lehetőségeket nyit. Lehetséges, hogy a világegyetem egy kvantumugrás eredménye, és nem volt szükség sem teremtőre, sem előzetes anyagra. De nem kell elfelejtenünk a filozófiát sem.
Immanuel Kant például azt mondta, logikailag lehetetlen eldönteni, hogy volt-e kezdete az időnek. Mindkét lehetőség, hogy volt kezdete és hogy nem volt, ellentmondásba ütközik, ha végig gondoljuk. És ez ma is részben igaz. A különbség csak az, hogy ma már nem csak gondolkodunk róla, mérjük is. Az ősrobbanásból visszamaradt háttérsugárzás, az univerzum tágulása, az elemek aránya mind azt sugallják, a világegyetem nem örök, múlt kezdet, méghozzá körülbelül 13,5 milliárd évvel ezelőtt. És itt vagyunk mi, ezen a kicsiny bolygón, és próbáljuk megérteni ezt az egész csodát. Mert bár a kezdet lehet, hogy időn kívüli, a vágy, hogy megértsük, az bennünk kezdődik. És talán ez a legkülönlegesebb dolog az egész világegyetemben. Mi az idő, és miért nem abszolút? Tegyük fel, hogy elindítasz egy stopperórát, és megnyomod a gombot. Ketyeg. 1 másodperc, 2, 3. Most állítsuk meg, te mennyi időt mértél, és ha azt mondom, hogy valaki más, aki éppen egy gyors vonaton ült, mást mért, ugyanarra az eseményre. Nos, ez nem trükk, ez a relativitás. Sokáig hittük, hogy az idő olyan, mint egy láthatatlan háttér, ami függetlenül folyik, mindenhol, mindenki számára ugyanolyan módon. Arisztotelész és Newton is így gondolta. Az idő ott volt, mint valami örök, egyenletes metronóm, ami ketyeg a világegyetem zenéjéhez. De aztán jött Einstein, és kihúzta a szőnyeget a lábunk alól. Először is nézzük meg, hogyan indult ez a forradalom. A 19. század végén már ismertük a fény természetét. James Clerk Maxwell megmutatta, hogy a fény elektromágneses hullám, és hogy állandó sebességgel terjed. És itt jött a baj. Ha ugyanis a fény mindig ugyanolyan gyorsan halad, akár felé megyünk, akár el, akkor valaminek torzulnia kell. Ezért sokáig azt hitték, hogy a fény valamihez képest terjed, például egy mindent kitöltő közeghez. Amit éternek hívtak, csak hogy amikor Michelson és Morley egy okos kísérlettel megpróbálták kimutatni ezt az étert, semmit sem találtak. A fény mindenkinek ugyanakkora sebességgel halad. Akkor most mi történik? Einstein azt mondta, oké, ha a fénysebesség mindenkinek ugyanannyi, akkor az időnek és a távolságnak kell alkalmazkodnia. Magyarul különböző megfigyelők más-más órákat és vonalzót használnak, és ezzel született meg a speciális relativitás elmélet. Mit jelent ez a gyakorlatban? Például azt, hogy ha egy űrhajós elindul a Földről, és közel fénysebességgel utazik, majd visszatér, akkor kevesebb időt telt el számára, mint nekünk itt a Földön. Ez nem sci-fi, ez kísérletileg igazolt tény. Ezt nevezzük idődilatációnak. És nem csak mozgás esetén, a gravitáció is nyújtja az időt. Minél erősebb a gravitációs mező, annál lassabban telik az idő. Például a Föld felszínén az órák picit lassabban járnak, mint mondjuk egy hegy tetején. Ez annyira pontos, hogy a globális helymeghatározó rendszer, amit ma minden telefon használ, nem működne, ha ezt nem számolnánk bele. És akkor most figyelj, az idő nem egy külön dolog. A térrel együtt alkot egy 4-dimenziós szövetséget, amit úgy hívunk téridő. Itt minden eseménynek 4 koordinátája van, 3 térbeli és egy időbeli. És ezek összefonódnak. Ha máshogy mozogsz a térben, akkor máshogy is haladsz az időben. Ez azt is jelenti, hogy nincs olyan, hogy most mindenhol. A jelen relatív. Aki másképp mozog, annak más a jelene. Ez fura, igaz? De abszolút igaz. A világban nincs egyetlen óra, amihez mindenki igazodik. Mindenki a saját óráját viszi magával. És ez felvet még egy különös kérdést. Miért érezzük úgy, hogy az idő egyirányú? Miért emlékszünk a múltra, de nem a jövőre? Hawking szerint ennek semmi köze a fizika törvényeihez, mert azok időszimmetrikusak. A valószínűség, a rendezetlenség, vagyis az entrópia az, ami meghatározza az időnyilát. Azaz azt az irányt, amerre az idő tapasztalhatóan halad. Az idő tehát nem egy mindent átható egyenletes folyó.
Inkább olyan, mint egy dimenzió, amelyet a megfigyelő alakít. Függ attól, hol vagy, hogyan mozogsz, milyen gravitációs mezőben tartózkodsz. Még attól is, milyen irányba fordulsz. Térben és elméletben. És ha az idő nem abszolút, akkor a múlt, a jelen és a jövő sem olyan élesen elválaszthatók, mint hittük. Egyes elméletek szerint minden időpillanat valahol már létezik, csak mi egy meghatározott irányban haladunk át rajtuk. Tehát mi az idő? Nem egy háttér, nem egy metronóm, nem egy isteni homokóra, hanem egy tulajdonság, a világegyetem egyik arca, amit az anyag és az energia formál. És minél többet tudunk róla, annál jobban megértjük nem csak a kozmoszt, hanem önmagunkat is. Mert végső soron mindannyian utazók vagyunk, nem csak a térben, hanem az időben is. Csak épp nem mind ugyanabban a tempóban. Mi van a fénysebesség mögött? Képzeld el, hogy állsz egy vasúti sínen, és messziről közeledik feléd egy vonat. A hangját egyre hangosabban hallod, és ha elég figyelmes vagy, észreveszed. A hangja magasabb, amikor közeledik, és mélyebb, amikor eltávolodik. Ezt hívjuk Doppler jelenségnek. De vajon ugyanezt történik a fénnyel is? És vajon hogyan mozog a fény? Miből áll, és miért épp olyan gyors? A 19. század végéig a fizikusok úgy hitték, hogy a fény valami közegen keresztül terjed, akár csak a hang a levegőben. Ezt a láthatatlan közeget éternek nevezték. Azt gondolták, hogy ha a Föld mozog az éterhez képest, akkor a fény különböző irányokban más-más sebességgel terjed majd. Csak hogy jött Michelson és Morley, és hatalmas precizitással megmérték a fény sebességét. És meglepetés. Minden irányban pontosan ugyanakkora volt. Ez alapjaiban rengette meg a korabeli fizikát, mert ha a fénysebesség nem függ attól, hogy ki milyen irányba mozog, akkor valami másnak kell változnia. És Einstein pontosan ezt mondta ki. Nem a fénysebesség változik, hanem az idő és a tér. Ez az egyik legfurcsább és legszebb gondolat, amit ember valaha leírt. A fénysebesség nem csak egy mérési adat, hanem a világ felépítésének része. Ez az a kozmikus sebességhatár, amíg semmi sem léphet át. Nem tréfából, nem azért, mert nincs elég benzin, hanem mert a természet nem engedi. Hogy miért? Mert ha egy test egyre gyorsabban mozog, akkor a mozgási energiája, ami Einstein szerint tömeggé is alakulhat, egyre nagyobb lesz. Közeledve a fénysebességhez ez az energia végtelenné válna, és ezzel együtt a test tömege is. A végtelen tömeg mozgatásához viszont végtelen energia kellene. Ezt pedig senki, még a legelszántabb rakétatudós sem tudná előállítani. Ezért mondjuk, hogy a fénysebesség hatássebesség. Aki fénysebességgel halad, annak megáll az idő, összenyomódik a tér, és egyfajta kvantumélménybe zuhan, ahol a hétköznapi fogalmaink teljesen értelmüket vesztik. De álljunk csak meg, mi az, ami egyáltalán képes ilyen sebességgel haladni? Nos, a fény maga. Pontosabban minden olyan részecske, aminek nincs nyugalmi tömege, például a foton. Ezek nem gyorsulnak fel a fénysebességre, ők eleve úgy léteznek. Számukra nincs út az egyik pontból a másikba. Számukra az indulás és az érkezés ugyanaz az esemény, és ez filozófiailag is lenyűgöző. És itt jön egy újabb rejtély, ha a fény ilyen gyors, akkor hogyan láthatjuk, hogy távoli galaxisok fényétől vörösödik a spektrum? Igen, a Doppler hatás itt is működik, csak nem hangban, hanem színben. Ha valami eltávolodik tőlünk, a fényhullámhossza megnyúlik, és vörösebbé válik. Ez az alapja annak is, hogy tudjuk, az univerzum tágul. De van még valami. A fénysebesség a maga körülbelül 300 000 km/másodperces értékével nem csak az optikát, hanem mindent meghatároz. Ez szerepel az Einstein-féle híres képletben is, energia egyenlő tömeg szorozva fénysebesség négyzetével. Azaz az anyag és az energia ugyanaz, csak más formában, és a fénysebesség ennek az átváltási kulcsa. A fény tehát nem csak világít,
Nem csak fotókat rajzol a retinánkra, hanem a világ szerkezetét tükrözi. Ő a természet órája, vonalzója, sebességkorlátja, és talán metaforikusan az univerzum vérkeringése. És talán épp ezért van az, hogy a fényhez mindig is különös érzelmi kapcsolat fűzte az emberiséget. Legyen világosság, mondja a teremtés történet. A tudomány is ezzel kezdte az igazi felfedezést. Amikor rájöttünk, hogy hogyan mozog a fény, elkezdtük megérteni, hogyan működik az egész valóság. A fénysebesség mögött tehát nem csak fizika van, hanem filozófia, tér, idő, energia, tömeg, és mi emberek, akik mindezt megpróbáljuk megérteni. És miközben kutatjuk a fényt, talán egy kicsit mi magunk is világosabbá válunk. Mi hajlítja meg a teret és az időt? Képzeld el, hogy egy gumilepedőt feszítesz ki, majd egy nehéz labdát helyezel rá. A lepedő meggörbül, és ha egy kisebb golyót gurítasz a közelébe, az elkezd körözni a nagy labda körül. Nem azért, mert valami láthatatlan kéz húzza, hanem mert a felület meggörbült. Most képzeld el ugyanezt 4 dimenzióban. Gratulálok! Épp most léptél be az Einstein-féle gravitáció világába. A 20. század elején Einstein forradalmasította a gravitációról alkotott képünket. Newton szerint minden tömeg vonzza a másikat egy láthatatlan erővel. De Einstein azt mondta, a tömeg nem vonz, hanem görbít. És amit mi vonzásnak érzékelünk, az valójában a testek mozgása a görbült téridőben. Ez a felfogás gyökeresen megváltoztatta, amit a világegyetemről gondoltunk. A tér és az idő nem valami merev háttér, amiben az események lejátszódnak, hanem maguk is alakíthatók. Olyanok, mint egy rugalmas vászon, amit a bennük lévő energia és tömeg formál, deformál és visszahajlít. És ez nem csak elméleti mese, ennek nagyon is mérhető, valós következményei vannak. Például a nap körül elhaladó fény meggörbül. Ez már önmagában elég fura, hiszen sokáig azt hittük, hogy a fény mindig egyenes vonalban halad, de Einstein szerint a nap tömege lehúzza a téridőt, és a fény, ami mindig a lehető legrövidebb utat keresi, kénytelen ezt a görbült utat követni. Ezért látunk a nap közelében elhaladó csillagokat picit máshol, mint ahol valójában vannak. Ez az elképzelés nem csak gyönyörű, hanem igazolható is. Az 1919-es napfogyatkozás során egy brit expedíció megfigyelte, hogy a csillagok valóban elcsúsznak a nap mellett. A fizika világa felrobbant, és Einsteinből egy csapásra világsztár lett. Sőt, ha úgy tetszik, a gravitáció első influencere. De a téridő hajlékonysága nem áll meg itt. Nem csak a fényt, hanem az időt is torzítja. Minél közelebb vagyunk egy nagy tömeghez, például a Földhöz, annál lassabban telik az idő. Ez nem sci-fi, hanem napi gyakorlat. A globális helymeghatározó műholdak órái például picit gyorsabban járnak, mint a földi órák, és ezt bele kell számolni a számításokba, különben a GPS több kilométerrel elvétene. És ez a torzulás nem csak a bolygók és csillagok esetében érvényes. Ha extrém tömeget sűrítesz kis helyre, például amikor egy csillag összeomlik, akkor a téridő annyira begörbül, hogy még a fény sem tud kiszabadulni. Ezt hívjuk fekete lyuknak. Igen, ez már az a pont, ahol a téridő nem csak hajlik, hanem elszakad. Einstein egy másik zseniális jóslata az volt, hogy ha a tömeg gyorsulva mozog, akkor hullámokat kelt a téridő szövetében. Ezeket hívjuk gravitációs hullámoknak. Sokáig csak elméleti jóslat volt, de 2015-ben végre sikerült közvetlenül is észlelni őket. 2 fekete lyuk összeolvadásának hullámai megrázták a téridőt, és mi itt a Földön észrevettük, olyan, mintha egy kozmikus dobütést hallottunk volna több milliárd fényévről. Ez mind azt mutatja, hogy a tér és az idő élő, dinamikus rendszer. Egyfajta kozmikus fluidum, amit a tömeg és az energia formál. És mi, emberek, ebben a fluidumban lebegünk, mint levél a folyóban. Ami régen csak háttérdíszlet volt, ma már főszereplő. A téridő nem néma színpad,
hanem maga is táncol. És ha megtanuljuk követni a ritmusát, akkor talán nem csak megértjük az univerzumot, hanem együtt tudunk mozogni vele. Szóval mi hajlítja meg a teret és az időt? A válasz, mi magunk is, legalább egy picit. Minden létező, te is, én is, nyomot hagy a téridőben. Apró, kimérhetetlenül kicsi, de mégis valós hajlítást. És ez valahol mélyen szép. Mert ez azt jelenti, minden számít, minden létezés beleszól az univerzum zenéjébe. Még akkor is, ha csak egy halk hang vagyunk a kozmikus kórusban. Mi történik, ha a téridő elszakad? A fekete lyukak titkai. Képzelj el egy csillagot, ami élete végére elfárad. Elégette az összes üzemanyagát, nem tartja többé egyensúlyban a gravitációt, a belső nyomás, és így elkezd összeomlani. De nem csak úgy, kicsit, teljesen. Annyira, hogy a tömege egyetlen parányi pontba sűrűsödik, és a télidő maga is utána hajlik, egészen addig, míg már semmi, még a fény sem tud kiszabadulni onnan. Ez a fekete lyuk. A természet legdurvább extrém sportja. A fekete lyukak nem új ötletek. Már a 18. században is akadtak, akik sejtették, hogy lehetnek olyan égitestek, amelyekről a fény sem tud eljutni hozzánk. Csak hogy nem volt meg hozzá a fizika. Aztán jött Einstein, és megalkotta az általános relativitás elméletet, amiből matematikailag is kijött, a téridő össze tud omlani saját maga alá. De mit is jelent ez pontosan? A fekete lyuknak van egy határa, amit úgy hívunk eseményhorizont. Ez az a láthatatlan gömb, amin belül már nincs visszaút. Ha valami ide belép, az többé sosem tér vissza. Olyan ez, mintha lenne egy kozmikus kaszinó, ahol belépsz, de a kijárat nincs megrajzolva a térképen. Az eseményhorizont mögött elméletileg minden út befelé vezet. A tér összeomlik, az idő megnyúlik, és valami olyan történik, amit a jelenlegi fizika már nem tud kezelni. Elérünk a szingularitásig. Ez az a pont, vagy inkább zóna, ahol a téridő görbülete végtelenné válik. Itt minden fizikai mennyiség megbolondul. Végtelen sűrűség, végtelen gravitáció, és sajnos végtelen kérdés. Na de hová tűnik az, ami beleesik? Mi történik az információval? Egy könyv, egy bolygó, egy ember. Stephen Hawking egyik legnagyobb kérdése épp ez volt, mert ha valami teljesen eltűnik, akkor az információ megsemmisülne. Ez viszont ellentmond a kvantummechanikának, ahol az információ megmaradása szent és sérthetetlen. Hawking egy ponton úgy gondolta, hogy az információ elvész, de később, mint minden jó tudós, ő is meggondolta magát. Újabb kutatások szerint az információ talán beleíródik az eseményhorizontba, és lassan, nagyon lassan Hawking sugárzás formájában kiszivárog. Igen, a fekete lyukak nem is annyira feketék. Hawking ugyanis rájött, hogy a kvantummechanika szabályai miatt ezek a szörnyetegek sugároznak. Nem sokat, nem is látványosan, de fokozatosan eltárolodnak. Elméletben. Ez pedig elképesztő gondolat, egy fekete lyuk, ami végül eltűnik, és közben talán az információt is visszaszolgáltatja az univerzumnak. És itt érdemes megállni egy pillanatra, mert amit eddig mondtunk, az már önmagában lenyűgöző, de vannak ennél is meredekebb ötletek. Például, mi van, ha a fekete lyuk egy kapu? Nem misztikus értelemben, hanem fizikailag. Egy téridőhíd, úgynevezett féregjárat más univerzumokba, vagy a sajátunk távoli pontjaira. Ez még nem bizonyított, de a fizika egyes egyenletei megengedik. A probléma csak az, hogy stabilizálni kellene valami negatív energiájú anyaggal, amit egyelőre még nem találtunk meg. De a gondolat önmagában lenyűgöző. Lehet, hogy a fekete lyuk nem végállomás, hanem átjáró. És ha már filozófia, egy fekete lyuk talán emlékeztet is minket valamire. Arra, hogy a világegyetem nem mindig ad válaszokat azonnal. Hogy vannak határok, és vannak horizontok.
és hogy néha csak kérdezni tudunk, mi van oda bent, hová kerül az, ami beleesik. Tudhatunk-e valaha többet? De közben ne felejtsük el azt sem, amit eddig megtudtunk, már önmagában is fantasztikus. A fekete lyukak nem csak egzotikus furcsaságok, ők a világegyetem emlékművei, hatalmas csillagok utolsó szavai. És ha egyszer tényleg eltűnnek, akkor talán nem is a halálukat látjuk, hanem a titokba való visszavonulásukat. A fekete lyuk tehát nem egyszerűen egy lyuk, hanem egy rejtélyes, vibráló határvonal a tudható és a felfoghatatlan között. Egy hely, ahol a téridő maga is megborul, és ahol minden kérdés egyszerre izgalmas és egyelőre megválaszolhatatlan. Honnan tudjuk, hogy az univerzum tágul? Állj ki éjszaka az udvarra, nézz fel az égre, és gondold végig, minden egyes csillag, amit látsz, egy hatalmas nap, sokszor több millió, vagy akár milliárd fényévre tőlünk. A legtöbbjükhöz soha nem jutunk el, és mégis van valami közös bennük. Mindegyikük fénye arról mesél nekünk, hogy az univerzum, a teljes világmindenség folyamatosan növekszik. De honnan tudjuk ezt? Mitől ilyen biztosak a tudósok ebben? A válasz meglepően fülsértő, legalábbis egy csillagászati értelemben. A fény ugyanis nem csak világít, hanem hangszerként is működik. Ha valami fénysebességgel távolodik tőlünk, annak a fénye vörösebbé válik. Ezt nevezzük vörös eltolódásnak. Mint amikor egy mentőautó elhalad melletted, a sziréna előbb magasabb, majd mélyebb hangon szól. A fény is így viselkedik, csak hang helyett színekben. Az 1920-as években Edwin Hubble, egy amerikai csillagász fogta a teleszkópját, és valami elképesztőt vett észre. A legtöbb galaxis nem csak, hogy távolodik tőlünk, hanem minél messzebb van, annál gyorsabban. Ez nem azt jelenti, hogy mi vagyunk a középpontban, és minden menekül előlünk, mint egy csillagászbulin betévedt matek tanár, hanem azt, hogy a tér maga tágul. Olyan ez, mint amikor egy mazsolás kalács sül a sütőben. A mazsolák a galaxisok. Nem mozognak maguktól, de a tészta a téridő közben dagad, így minden mazsola távolodik a másiktól. Ez a felismerés nem csak érdekes, hanem forradalmi volt. Azt mutatta, hogy a világegyetem nem örök és állandó, hanem dinamikus. Van múltja, van jelene, és lesz jövője is. És ami még izgalmasabb, ha most tágul, akkor régen kisebb volt, sokkal kisebb. Egy olyan sűrű, forró, kompakt állapotból indult, amit ma ősrobbanásnak nevezünk. És itt ne képzelj el semmiféle robbanást, mint amikor egy tűzijáték szétveti az eget. Az ősrobbanás nem egy térben történt esemény volt, hanem maga a tér indult útjára, az idővel együtt. Előtte nem volt előtte. Az idő is akkor kezdődött. Ez már önmagában agybontó gondolat, de amit utána találtak, az még meglepőbb volt. Az 1960-as években két kutató, Penzias és Wilson egy rádióantennát próbáltak beállítani. De valami zavaró háttérzajt tapasztaltak, ami minden irányból jött. Először azt hitték, madárpiszok. Komolyan. De aztán kiderült, ez a zaj nem más, mint maga a kozmikus háttérsugárzás. Az univerzum ősi hője, ami még ma is szétterjed az egész égbolton. Egyfajta fosszília a tágulás hajnalából. Ez volt az egyik legerősebb bizonyíték arra, hogy az univerzum valóban egy forró, sűrű állapotból indult, és hogy a téridő azóta is egyre növekszik, mint egy örökké dagadó léggömb. A kérdés persze nem csak az, hogy tágul-e, hanem hogy meddig. Meddig tágul, és hogyan fog véget érni. Összehúzódik egyszer újra, lefagy örökre, esetleg szétreped, mint egy túlzottan felfújt lufi? A válasz, nos, egyelőre nem teljesen biztos. De az utóbbi mérések alapján úgy tűnik, a tágulás nem úgy lassulna, hanem gyorsul, mintha lenne valami rejtélyes erő, ami rásegít a tágulásra. Ezt nevezzük sötét energiának, de valójában sem sötét. Sem energia a klasszikus értelemben.
inkább csak egy matematikai momus, amivel leírjuk azt, amit nem értünk. Mert bár sok mindent tudunk, a tágulás sebességét, irányát, múltját, még mindig rengeteg a nyitott kérdés. Az univerzum mintha nem csak tágulna, hanem szándékosan rejtené el előlünk a legizgalmasabb titkait. És mégis, az, hogy egyáltalán felfedeztük ezt a tágulást, önmagában csoda. Az emberi értelem, a kíváncsiság és a teleszkópok ereje összeállt, és ránézett a kozmoszra, és meglátta, hogy él. Lélegzik, növekszik, mozog. És ebben a kozmikus mozgásban mi is ott vagyunk. Egy kis porszem, de egy olyan porszem, amelyik képes felfogni az egészet. És ez talán fontosabb, mint maga a tágulás ténye. Mert azt jelenti, értjük a világot. Vagy legalábbis egyre jobban sejtjük. Nagyon köszönöm, hogy velem tartottál ebben a kalandos utazásban a világegyetem táguló történetén át. Ha volt olyan rész, ami különösen megfogott, vagy olyan kérdés, ami most szöget ütött a fejedben, írd meg bátran kommentben. Komolyan mondom, a legjobb gondolatok sokszor a beszélgetésekből születnek. Ha szeretnél még több ilyen mély és közérthető tudományos tartalmat hallgatni, támogathatod a csatornát tagsággal is. Ezzel nem csak a munkámat segíted, de extra tartalmakhoz is hozzáférhetsz. És persze ne felejts el feliratkozni, megnyomni a kis harangot, hogy ne maradj le a következő részről sem, mert még rengeteg izgalmas kérdés vár ránk. Nézz körül a csatornán, van még jó néhány másik podcast is, ami hasonlóan elgondolkodtató. Várlak ott is szeretettel. Találkozzunk a következő videóban. Addig is maradj kíváncsi, és fedezd fel a világ csodáit. Nettanar, stay curious and discover the wonders of the world.